Okei. Oi sen, näillä on kättä jonna. Tiekin ottaa. Joo, glass mä kom. Oot, se! Sä rumpataan. Aha. Bastard. Drop. Asse. Op 4, last op standing. Op 4 eliminated. Mission success. Jätä mä käytän puu. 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 Mä Myself got a gun joking. What's your name? Don't you play this game? You're from another game. Hey, I'm a big fan. Aha. Yeah, what? Hey, I'm some. Twitch at the most favorite of the month. Some shammy. Oh, it's not your safe word. That's a Lego paper. Ah, I thought it's Kiki blijat, vain niin niin. Andro, mä teen huutan pystyä välillä. Mä oon tein. Lyijä! Lopkaan, onko ikään muista lähtöä? Nämä! Mä oon saanut juuri puukö! Hetsi, et mä kokkia. Sä puukö! Mä siin sain mä puukö! Lyyt mä lähtöä! Ja injured! Signal disrupt. Noin megyek, mi a baj? Meglőttem egy csok. Pussolj már el. Illetve is kísérd le. Bye. Ott van injured, hallod? Hát Get off the line. Get off the line.
Csirkehálózunk Benedet. Vécs. Én meg beleteszek ezért. Áramot. Egyik, itt egy százas. Mik ezek a hangok? Tűnt a megerőszakolni. Egy technős. Kurva anyátokat, hogy ti miért vagytok ilyen szarok, hogy nekem kell carryzni ezt az egész szaros tímet. És kivédi! Nincs orgyi, dobjatok mindent! Nice! Ez az! Nice!